Na hello, új RP szerver. Indul. Novus RP. Így viszont csúnyább a grafika, hogy most levettem. Lehet, hogy majd a következő videóra állítunk rajta. Az a lényeg, hogy lett egy kávézónk. Meg lesz majd egy illegális, de az nyilván kész van már, de most nem lehet olyat csinálni, hogy felveszünk a kávézóba embereket, azt akkor megyünk mondani, hogy hát figyelj már, van ilyen maffiánk is. Szóval az még nincs. Legkegyetlenebb kocsi. Városba. Csak mondom. A hangja az furán indul, de azt hallgassd. Bitang. Nagyon bitang. Ez nem nyílik fel, de felnyílt. Hogy? Komoly mi? Itt a kávézó, amúgy ez. Ott van fent Laganda Café néven. És vinni kell majd a zsaruknak. Na hát narancslevet viszek, mert jöttek volna kávézni, de telepított a szerózt. Így még nyilván nincs semmink se, szinte. Nehéz még azt megcsinálni. De narancslével tudok szolgálni. Utálom a narancslevet amúgy. Kurva szar. Veszek ki 3 narancslét. Egyelőre. De még unalmasabb lesz. Nyilván ez a része neki. De majd jobb lesz. Itt az alkalmazott most vettük fel. Jó utat! Köszönöm. Hostia. Nem sokan vagyunk eddig. 7-8-an azt hiszem. Itt felmenni, be is mutatom, hogyha már itt vagyunk. Ott a főnök, én csak alos vagyok. De amúgy ilyen. Komoly mi? Kis kecó. Jó, az nagyon fasza. Le ne ugorj, bazd meg, stroke-ot kapok. Jó. Na haló? Kettes hűtő tele van mindenféle izéval, alapanyaggal, azokat áthordom gyorsan. Hűtő. Aha, kint a bárban. Ott is van. Hát gyere, nézd meg, Mutam van már. bár. Én nem Olyan is bárunk láttam, van, az beszarsz. Tudunk italokat csinálni, mindent. Kajak? Azt hittem csak az ilyen díszpult ottan. Nem, ez rendes, funkcionáló Na. pult. Forog közben a Ott szembe szemecském az a is. hűtő. Itt Ezt is meg van is egy lehet hűtő. nyitni. Meg. Ezt jó tudni, hallod, nem is tudtam. Tiszteletem. Na, nagyon jó, okés. Fasza. Amúgy ide is ki lehet. Szerveznénk bulikat, ide kihoznánk a cuccot, és itt lehetne állni. Ez ilyen buli helynek jó. Ja. Nyát öltözünk. A ruha az még, azt hagyjátok, az nem jó. Amúgy nem rossz, de a cipő az undorító. Látjátok. Figyelj már! No? Veszel ki nekem 3 narancslevet? Itt a öltöző. Jó. Erre várjuk már, hogy lehet Mit? Hát, hogy 3-at vegyek csak ki. Hát ott van a középen szinte a zsebedben, hogy 0, azt oda be tudod írni. Megvan. Jó. Itt van. Adom. Add már át. Azt akkor mindjárt jövök. Köszi. Tessék. Tessék. Mindjárt meglátjuk, hogy van-e zsaru. Komoly járgány mi? Ez komoly nő. Nem jól indítottam. Oké. Na erre nem tudom, hol van a PD amúgy.
Itt láttam a közelbe pedig. De hogy merre van? Itt van. Ja, hát jó közel van. Elmegyünk gyors. Hát ha ott vannak. Mi a fasz? Ennyire kint vannak? Ez komoly. De nem ér. Nem, mondjuk itt hoz az a szar. Oké. Nyomjuk. Amúgy izé lesz majd Bratva. Orosz maffia. Itt van a szondja. 3-at tudtam hozni. Ők nincsenek többen 3-nál. Nálam is van. Oké. Így kiírjuk. Hát, hogyha van valaki. Hát bízzunk benne, hogy vannak. Hú, de komoly ez a kocsi, he? Fú, mi ez? Repeszt. Bírom, hogy várok. Itt is vannak. Magyarra épül amúgy a szerver. Nyilvánvalóan. Na hát, reméljük ezzel beszéltünk. Tessék? Nem értem. Mit kiabál ez? Tiszteletem, uram. Tiszteletem, miben segítetek? Önök voltak a kávézónál, azt hiszem egy órája kb. Valóban mi voltunk, igen. Na, ugye jöttek volna kávézni, csak nem tudtunk még szolgálni. Igen? Továbbra se tudunk, de viszont narancslevet tudtam hozni, hogyha az megfelel. Egy pár darabot. Köszönjük Jelenleg szépen. ennyit tudok adni. Egy-két nap múlva jöjjenek, akkor már biztos lesz minden. Köszönjük szépen, nagyon szépen köszönjük. Jelenleg most csak ennyit tudtam. Úri emberek. Ez ilyen kis, nem tudom, ajándék. Tiszteletem. Tiszteletem. Jó napot. Napot. Úgyhogy ennyi. Szerettem volna csak. Nagyon szépen köszönjük. Így át meg nyugodtan. Hát, hogyha jó lesz. Most Szolgálat csináltuk. közben jó lesz. Igen, igen. Nagyon szépen köszönjük még egyszer. Nincs mit. Viszlát. Viszlát. Remélem neked nincs meg. Ahogy nem. Ja.
ennek rakták ennyire fel, azt nem tudom. De nem baj, legalább odaadtam. És kidob, ugye? De mi miatt? Ez gyors kigyorsítás. Én nem tudom mi miatt lehet. Lehet majd írok. Valami reportot. Ez így nem állapot. Így nem állapot, ez így. Oké, itt is vagyunk. ATM. Ja. Komoly, az is ott van, nagyon jó. Van számla, szóval no para. Összegmegadása van csak. Igen, Halljátok? Egy olyan problémám van, tessék. hogy Jó. ha nagyon gyorsan kigyorsítok a kocsival, akkor eltűnök. Elalszok. Az mitől lehet? Hát kelljél fel, és akkor... Crashelsz? Hát magyarul az. Már harmadik ma. Nagyon nagy kigyorsításnál. Hát az lehet, hogy és csak a saját kocsiddal? Aha. Akkor az lehet, hogy a kocsi hibája. De amikor már fenn vagyok mondjuk, na most mondok valamit, itt vagyok már egy órószája, akkor nincs baj, de így az elején. Aha. Lehet nem töltődik még úgy be a Igen. izé. Ja, azt na hirtelen megyek, azt akkor ennyit hallasz, hogy azt akkor annyi. Telen elment, jó visszajött. Most eltűntél, meg visszajött. Na, hirtelen, az fasza. Nem tudom mi lehet. Na mindegy, átöltözök. Na jó, van, akkor elmentünk venni izé. Cuccokat. Jössz, Boris? Megyek? Alakulunk amúgy. Alakulunk. Ja. Egy kakós csigám maradt. Van nálad pénz? 3060 nálam. Figyelj, menj már oda a pult elé, kiállítok egy számlát, nézd már meg, hogy odaadja-e. Még csak tesztelünk amúgy. De jó lesz ez. Egy forintot állíts ki. Nézd meg, hogy... Már kiállítottad? igen. Nézem. Nincsen semmi. Ez számlám. Azt írja, hogy nincsen. Aha. Az fura. Megpróbáljam én, cseréljünk helyet? Hát, hogyha nekem összejön. Aha. Várjál, csak hol van? Itt van már a tabletba az is? Igen. Akkor menj, kattintsak a tabletre rá, vagy hogy mellette van? Nem, hát harmadik szemmel látod ott mellette. Megvan. Oké. Nézd meg, sikerült. Várjál, ott vagy fizetés, aha. Harmadik szemmel kell ránézni a kasszára. Igen? Minden. Akkor nekem is ki kell fizetni? Így innen? Hagyném. Aha. Elvileg meg kell, hogy jelenjen, látod? Állj már arrébb, mert kutatni akar. Hát nekem nem sikerül. Hát én látom. Várjál. Megvan. Várjál. Aha, kifizet. Várjál. Ne, nekem meg akarja adni, ez nem jó. Litomé.
Nézd meg most. Megvan, fizetés. Ja, jó van, csak oké. Elvileg ki is fizeted. Megvan, okés. Ja, sikerült, ki is fizettem. Oké. Na, hát akkor majd ezt mindenkinek a tudtára kell adni, hogy hogy van. Igen, hogy neki kell fizetni. És akkor majd itten a vevő, az meg majd itten nagy Ja. nehezen majd megtalálja, azt akkor majd Egy- fizetni tud. Pillanat, mert közben felrobbant a külső applikációm. Jó, az nem jó. Megesszük. Mamma mia. Halló? Na, tisztelet. Mennyi pénz van nálatok? 250 ezret kaptunk. Figyelj már, mennyi a rádiónak darabja, azt tudjátok? Nem tudom, nem tudom. Nem. Jó van, akkor mindegy, csak az majd kellene. Most Jó, már. akkor hagyjunk pénzt, és akkor megyünk kaját venni, megnézzük. Oké, köszönöm. Nincs mit, visszhal. Nyikhaj. Visszhal. Oké, ezeket letöltöttem. Meg kéne nézni amúgy a házat. Ez jó lenne már megnézni azt. Hú, ez meg a lóvé. Nem nézem, mi van akkor most addig. Ezt akkor max kiírom, hogy nyitva vagyunk. Nincs semmi. Tárolóban mi van? Hát van bázé, az nagyon jó. Várjátok, srácok. Van egy ilyen kovunk. Ezt ki kéne másolni. Hát nem itt mi. Ó, hát itt van. Hát ez nem, nyilván nem az. Hova a faszomba lett kiírva? Tudom, hogy ki lett írva, de hova? Itt van. Na, hívok. Csávóna, várjatok. Na jó, most már szerintem... Nyikhaj. Halló, halló, jó napot, Ura, főnök. hangos, bazd meg. 30 000 pénz egy rádió. 30 a rádió? Hát, Azt a kurva, figyelj már, Le- akkor... Azt majd veszek én, azt hagyjátok, költsétek Igen. alapanyagra. Azt akkor Hát mi- annyi. jó, rendben. Oké? Majd veszek én. Jó, akkor ezt mind elköltsük alapanyagra. Jó van, nyomjátok. De, visszhal. Nyikhaj. Na, kéne rádió, ugyebár? Ja. És 30 000 darabja. Szóval, vagyunk mi ketten, ők vannak most ketten, akkor van a Ruby, akkor az már 5, akkor van még a Gusztáv, az 6, meg még... Veszek 6-ot Hát egyelőre. vagyunk vagy 10. Hát de az jó, nem akarok annyi rádiót, mert úgyis Ja, el hát fogják vágom. pazarolni. Veszek 6-ot egyelőre, jó? Ja. Figyelj már, Ruby amúgy átküldött külső applikáción egy jó szabályzatot, azt majd megmutatnám.
Okés, jó van. Akkor eljössz velem? Hova? Veszek rádiót, vagy maradsz? Ja. Próbálj meg Hát- kinyitni, hát ha sikerül. Ja. Én most be Persze. akartam pont másolni a govot, de akkor hívott pont Anton. Ja, mindjárt bemásolom. Jó. Ennyi. Van 30, 60, 90, 120, 150. Kivettem 150-et, jó? Mennyi maradt? 5 millió maradt. Mindjárt kiírom. Akkor eztet. Most telefonon csinálom, mert azon nyilván másabb. Így. Ki is írtam, na gyerünk akkor. Á, most ez inkább ilyen vágatlan lesz szerintem. Egy-kettő vágást csapok bele, azt annyi. Nem akarok én sietni. Jobban hosszú videó, mint a nem hosszú videó. Á, ez nehéz mindig elfelejtem, hogy gyújtás is kell rá. Szerintem ez a legjobb bót amúgy. Á, ez komoly kocsi. Mit vegyünk? Na itt is vagyunk, itt vannak a fiúk is. Bocsi. Hatot mondtam, vagy ötöt? Hatot azt hiszem. Nem, ötöt. Így. Ez csak a készpénz. Ja, bezártam. Nem sikerül beindítani. Merre vannak már ezek? Kicsit akad, nem tudom mi miatt. Erről lehet minőségen csinálni kéne valamit. És tettem egy kört, na mindegy. Mennyi baleset lesz itt, már előre látom. Ez meg. Jó. Nagyon jó. Na vajon? Hát próbálok azért jogsi nélkül, nem akarok nagyon szaladgálni. Legalább megismerik a kocsit. Nem írtam még ki, Tati? Dehogy nem. Nagyon jó. Jaj. Tiszteletem. Pillanat. Mit egy pillanatozol, bazd meg? Köszöntem. Emi, bocs. Na, adok rádiót, jó? Jó van. Vettem 5-öt. Jó van. Lefotóztam valahogy. Nem tudom mit csináltam. Nem baj. Ki Csináltam kéne muzsikát. találni egy rádió
Ja, oké, és ez jó. Ez így szolid, nem? Bazzak, tele van a tároló. Igen. Akkor átteszem amoda. Várjál, és Rubi elment 1000 cseresznyét, meg 1000 narancsot szedni. Az komoly. Lehet így izéből nyomni, ez nem jó. Á, geci, faszom van a torkommal. Háló, tessék, főnök! Merre vagytok? Itt vagyunk a piacon, vesszük a cuccokat. Jó van, majd gyertek el, rádió, itt van a... Lát, nem fért már be a első tárolóba, itt lesz majd hátul. Jó, rendben. Az a baj, hogy akkor, amiket eddig vettünk, azok se fognak beférni. Van még 2 hűtő hátul, hogy az mennyire fér be, az majd nem tudom. Hát nem tudom, mert mindenből 500-at vettünk. Na, a Rubi az meg szed 1000 cseresznyét, meg 1000 narancsot. Jó, mert Szóval kössétek fel a gatyátokat. kávébabból egy 1000-es vettünk. Nagyon jó, okés. Hát majd megpróbálunk helyet csinálni. Szóval, Nagy a érti. súlya? Elfért De- nálatok 1000 darab? Hát a csomagtartóba hátul elfér bőven a kocsiba. Még kevés is. De azt majd vegyétek ki. De a zsebünkben ilyen 30-40 darabok férnek el. Az komoly. Igen. Jó, ezt majd kitalálunk megint valamit erre. Szóval ezt nem tudom, Ha hogy letettem, kéne. nincs időm. Nyikhaj. Jó van. Komoly, mi? Akkor hűtő 3-ba megy. Még 3 rádió. Így, hát flakon, az meg, hát úgyis itt fog írni, szóval az maradhat. Akkor ezt beírom megint, hogy 3-at betettem oda. Nyilván. Ezt ja. Oké. Meg is vagyunk. Odafér csak. Ez mi a fasz? Ja, ez a zenegép. Szirénázó, bazd meg. Komoly, Tati. Bocs, nem Tati, de na. Komoly vagy. Mindjárt jönnek vissza a fiúk is. Na jó. Azt mondja 1000 babot hoznak. Geci. A kinti tárolóba kell akkor tenni. Én Meg most a innen- 3-asba tettem a rádiót. Meg innen ki kéne pakolni, ami nem fontos. Narancsot, cseresznyét. Ja, ide csak azt kéne betenni, ami... kész. Igen, azt hát, ja. Mindjárt ki is írom addig, jó? Nem, most nem írom ki majd. Pakoljunk át. Ja. Nem fér el. Az se. Nem fér el, az meg. Oda is elszólhatna amúgy a zene. Na mindegy, nem baj az. What fuck? Helikoptert hallottam. Esküszöm. Merre? Hát én nem látom sehol. Na mindegy. Vagy mindegy. Valami nagyon nem okés itt. Fú!
Majdnem szopó. Cseresznyét nem tudom kiszedni. Én már rég kiszedtem. Az baj. Ja. Jó nehéz a víz, bazd meg. Hallod? Itt a izénél nagyon figyelj, amikor jövünk át, én majdnem leestem az előbb. Tudom. Hú, tudom. hallod, ott nem is szabad sprintelni. Nem éri el ott, hogy ne írni el, mi? Oké. Betesszük ide a flakont is. Már csak az a víz maradt. Már csak az a kevés víz maradt elvileg. Azt annyi. Az maradhat. Jó. Na jó, van, nyomják a fiúk, craftolgatnak. Az a jó. Hát igazából más nem fogunk csinálni, most itt várunk addig. Ez ilyen bemutató videónak készült. Ez is majd alakul. Nyilván, hogy megtudjuk, hogy mi hogy működik, meg minden szar. A illegál az még... Hát nem tudom. Szerintem az még nem is kaptunk hozzá semmilyen rangot amúgy. De az is megvan már, megvan komoly hátul. Csinálok bajat. Szóval az is lesz majd. Na, ennyi srácok. Folytatjuk az illegálat, és bemutatom. Na, csumi, hali.